Na mi a bajom? Ne kellünk utazni végre. Találtunk itt egy kutat itt a sinek mellett, ezt megnézzük, és utána van még egy tervben mára, illetve még kocsigázunk itt a környéken, hát ha találunk másikat. Hogy kerültem ide? Hogy kerültél ide? Honnan tudtad jutni? Hát erre jártam, aztán észrevettem. Vagy nagyon mágnes és súlyában vagyok szokva. Nem érzem pontosan, hogy tapad-e vagy sem. Na hát a Dávid azt mondta, hogy megmutatja, hogy kell. Ezt így kell csinálni. Ez a kezdet. Egy facsavar. Ez igen. Mik az eredmények? Az egy csavar, amit láttatok, annyi volt benne, a kutatért tisztán megnyilvánítom. Úgyhogy szerintem nem az, hogy föladjuk, hanem tudjuk, hogy nincsen benne tovább, úgyhogy... Ja, semmi, csak mutatom a nézőknek a csavart. Ja, akkor van még ötlet mára? Van még egy kút, menjünk tovább, nézzük meg akkor. Oké, hát akkor induljunk. Na, itt vagyunk. Hol vagyunk? Hát itt Taksony és Dunaraszti határában van itt egy nagy szántóföld, illetve egy ilyen régi romos házmaradvány, és úgy döntöttünk, hogy miután régóta itt van ez a házmaradvány, és tudtam erről, eljövünk ide, megnézzük, hát van itt egy kút, ami hát nem vagyok benne biztos, mert eléggé benőtt mindent a cucc, meg ugye minden szét van dózerolva, de körbejárjuk a roncsot itt amennyire lehet, és lehet, hogy szerencsével járunk. Arra nem látsz semmit? Szerintem nem megyek a végig, és megkezdem. Ez mi, Eri? Mintha le lenne takarva valami. Aha, ez kút, nem? Szerintem az. Ez nagyon biztonságos egy ilyen palával letakarni. Jó, hogy nem nőtte be jobban a nézet. Ez kútnak tűnik. Aztán, hogy van-e benne víz, vagy... bármi. Van benne. Hát szerintem nem látszik, de van benne. De elég törmelékesnek tűnik. Szerintem valami régi fával le volt akarva, és ezt tudta, hogy bekorhatva beszak. Aha, adarásfészek. Ezt úgy lehet eltávolítani a legegyszerűbben, hogy így odébb kell a p***ba baszni. Víz van benne. Jó, hát akkor menjünk el a mágnesekért a kocsihoz. Én azt mondom, és nézzünk bele. Mondjuk látod, van valami keret, fakeret benne. Hozzuk a kampót is. A kampóban valamennyit ki tudtunk szedni, de akkor inkább most megy be a 9-10-es mágnes. Aztán meglátjuk. Semmi, Erik? Semmi, így lassan mehetünk tovább a következő kúthoz. Itt vagyunk a következő spoton. Hát egy újabb régi roncsházhoz jöttünk, úgyhogy hát körülnézzünk, hát ha lesz esetleg itt is valami régi kút, vagy valami olyan lehetőség, ahol érdekes dolgok után lehet kutatni. Úgyhogy menjünk be és nézzünk körül, hogy egyáltalán mi van itt. Élek, nincs itt semmi.
Kösz, hogy támogatsz kintről. Ha nem gondolod, hogy bemegyek oda, ha nem gondolod, miért mennék be oda? Nincs, hogy semmi, most mondtam. Ott egy kútgyűrű, nem tudom mennyire látszik. Ugye közel megyünk. Na hát két dolog van, az egyik az, hogy a számításunk az tök jó volt, hogy régi háznál lesz régi kút. A második dolog, az viszont már nem annyira jó hír. Te figyelj, már ez is kút, Erik. Ezt mit gondolsz? Ivókút lehetett, szerintem nem a másodkút. És ebben mi lehet? Vízóra nézd. Szerintem az ott egy vízóra, az a kamerát. Hogy nem az. Abban még bele kéne ezért nézni. Hát, szerencsét van, ez egy kút vízzel. Na, ez is egy kút, ugye messziről már láttunk itt, amit itt még is megnézitek, akkor még víz is van, vagy várjál? Hát, minimális víz van benne, most hogy jobban ránézek. Egy próbát megérnem. Tudunk be egy követ, hogy mennyire csaptam, hogy egyáltalán tényleg van benne annyi víz. Nézd, itt van egy, várjál! Nálunk van a felszerelés, úgyhogy most visszamászunk azon a kis lyukon, és megnézzük a kutat, hogy mi van benne. Látod benne a Mia című filmet? Az is van, a sok kedvődött. Ha. Korát tippelgetek, és itt van egy felirat, ami 1935, 6. hó, hát 29, vagy... Amit láthatjátok, ez a mágnes, ez üres, úgyhogy nem jártunk sikerrel sajnos. Megyünk tovább. Mára befejeztük az elhagyatott házak és kutak keresését, ezt majd később folytatjuk, viszont az egyik ismerősünk szólt, hogy az udvarán van egy 100 éves kút, és akkor nézzük meg, mi van benne. Kútgyűrűket már levették, és le is van zárva, de ugye elkezdünk horgászni, és akkor kiderül az, hogy miket rejthet ez a kút. Befejeztük a kutat, átnéztük, azért elég sok minden kijött. Nagyjából tiszta, bár egy-két helyen még mindig fog valamit a mágnes, de szerintünk át kéne valahogy mozgatni az iszapot, azt majd kitaláljuk, hogy hogyan. Ja, de sok érdekes fogás jött ki, úgyhogy szerintem ez úgy sok kút legalább sikeres volt. Igen, ugye három kútnál ráfutottunk, de a negyedik kút sikeres volt. Ezen a szisztémán nem sokára elindulunk, és elkezdünk kutakat keresni, kutakat átnézni. Úgy láttam, hogy azok sikeresebbek, amik lakott településen belül vannak, és nem egy elhagyatott háznál, de ki tudja. Úgyhogy hamarosan jövünk egy olyan része, ahol kutazni fogunk végig. Ja. Reméljük tetszett a rész, ha igen, iratkozzatok fel, lájkoljatok, kommenteljetek, mit kell megcsinálni. Kövessetek be Instán minket. Csengő! Mindent meg kell nyomni, úgyhogy hamarosan találkozunk. Sziasztok! Csá-csá!